Üdvözlök mindenkit, Ambrus Emillel beszélgetünk most, a játékvezetővel. Hogyan fogadta azt, hogy felkérték Önt játékvezetőnek? El kell mondanom, hogy nagy örömmel tölt el, hogy Puszta-Szabolcson, a Szabolcs-megyei gimnáziumban kosárlabda szerelmeseivel találkoztam. Azt vettem észre, hogy mivel 2 hónapig itt helyettesítettem az iskolában a testnevelést, hogy a labdajátékokat is a több egyéb sportok mellett a tanulók szeretik, és van egy lelkes 9. osztályos tanuló, a Gondol Roland, aki azt ötlette ki, hogy legalább 5 csapatnak a részvételével egy kosárlabda kupát szervezi, és most jelen pillanatban ez a megvalósítás fázisában van, nem sokára kezdődnek a mérkőzések. Szeretné, hogyha esetleg lenne még itt Puszta-Szabolcson olyan kosárlabda torna, amire felkérik Önt játékvezetőnek? Hát, az a helyzet, hogy én 7 éve foglalkozom a Puszta-Szabolcson kosárlabdával, amiről a nyilvánosság valójában nem tud. Tehát az általános iskolában is és a középiskolában is kosárlabda játékosokat képezek, akikkel az eddigiekben már szép eredményeket értünk el. Fejér megyei bajnokságon, a diákolimpiákon második és harmadik helyezést értünk el, a lányokkal is és a fiúkkal is. Több esetben. Nem. Mérkőzés után folytatjuk. Lehet, hogy kéne hozzá tudok, hogy Vagy a fejemre. Szeretném kérni elsőnek Ambrus Emilt, bár elvállalta az, hogy segíti lerendezni a mérkőzéseket, ezáltal egy emlékzavartalmazok őt. A legjobb játékosnak a bírók, kis döntőt választott. Bunda! Akkor jönnek a helyezések. Az újévi kosárlabdán az 5. helyezést érte el, a magasra törte meg a... Buzik!
akinek puszit illik adni. Izgalmas pillanat következik. És az első helyezés a Velencei Szeged. A Rolandnak is!